Sziasztok, üdvözlök mindenkit, folytatom a videómat, ez az ápolóként Ausztriában új csatorna. Segítőtársam Matyi továbbiakban is ott van az ablakban, amint látjátok. Ő az, aki a hang, illetve videóanyag megzavarására alkalmas viselkedést tud tanúsítani. Ha nem zavar, hogy néha esetleg beleugat egy kutya, akkor maradj velem. No, mint ahogy ígértem az előzőekben, folytatnám azzal, hogy számolnotok kell egy bizonyos szociális izolációval, teljesen mindegy, hogy Németország vagy Ausztria. Körülbelül ezt akkor tudnád leküzdeni, illetve akkor nem lenne, hogyha felsőfokon beszélnél németül, vagy annál még nagyobb szinten, anyanyelvi szinten, és olyan mértékben tudnál az itteniekkel kapcsolatot teremteni, meg együtt bulizni, meg grillpartikra menni, meg ilyesmi, akkor nem. Az a másik tapasztalat, hogy nem helye válogatja, de nem is olyan túl sok magyar mocorog így az ember körül, és akik pedig vannak, azok sok esetben elég távolságtartóak. Tehát van egy-kettő jó kapcsolat, meg baráti kapcsolat, vagy akik kifejezetten jó fejek. Ismerek olyanokat, akik így megtalálták például magukhoz illő baráti társaságot magyarokkal, de nagyon sok olyat ismerek, akik panaszkodnak, hogy nem, tehát inkább már a magyarokkal se, ha lehet. Most ez nem egy általános dolog, de néha van olyan, amikor nem tudom, a Hofferba vagy a Billába így a férjemmel egymásra nézünk, hogy nehogy megszólalj magyarul, mert olyan alpári és trágár módon viselkednek egyesek, és olyan dumákat hallunk, üvöltözik magyarul, és szóval nem akarom részletezni, de van, amikor nem vagyok annyira büszke rá. És ezt nem csak én mondom, hanem ezt többen mondják, hogy figyelj, nagyon figyelni kell, hogy kivel állsz szóba. Tényleg felfogta, de valójában azt, hogy ez nem egy turista út lesz. Tehát akik sokat járnak nyaralni, meg turistáskodni, azok beleeshetnek abba a hibába, hogy hát én el leszek. Hát pillanatok alatt, hát amikor voltam itt, meg voltam ott, akkor is pillanatok alatt föltaláltam magam bármelyik országba. Ja, hát a pénzedért, még akár ki is nyalják a popsidat, de itt nem fogják. Tehát más, amikor turista vagy, és más, amikor valahol ott élsz életvitelszerűen, és neked naponta el kell menni a boltba, meg a munkahelyedre, meg haza, meg mit tudom én, tehát ez teljesen más lesz. Mindent a nulláról kell felépítened. Ebből következik a következő, hogy mennyire vagy képes leadni az egódból. El tudod-e azt fogadni, hogy a célod érdekében visszafelé fogsz menni egy darabig munka szempontjából, ami akár azt is jelentheti, hogy te, mint korábban, nem tudom, XY kórház szakápolója, aki 10-20 éve elismert szakápoló, lehet, hogy itt az első 3 hónapban takarítani fog valahol. Le tudsz-e menni ennyire kutyába, vagy ez neked annyira derogál, hogy nem. Mert nem minden fog úgy klaffolni, hogy kijössz, és így, és itt minden, és flottul működik. Nem, itt bele fogsz bukni olyanokba, hogy meg jönnek olyan bürokratikus dolgok, amikor így ücsörögnek rajta, meg úgy ücsörögnek rajta, és te neked meg ott van, hogy pénz kell, tehát valamiből meg kell élni. Ne lepődj meg, és ne törjél össze lelkileg, hogy neked most egy hónapig mondjuk lépcsőházat kell takarítani, mert bárhova mentél, úgy ítélték meg, hogy nem beszélsz németül. Megjegyzem egyébként, hogy én középfokú nyelvtudással jöttem ki Ausztriába. Először mi Klagenfurtba éltünk 1,5 évet, tehát ott a klagenfurti, karintiai dialekt az, amit kaptam telibe. Gyakorlatilag én beszéltem a családban egyedül, tehát ott volt a fiam, akit menedzselni kellett, intézni a kis dolgait, ugye iskolába beiratni, utána menni a dolgoknak, beszélni a tanárral, tehát hogy így gyakorlatilag azért mindenkinek menedzselni kellett a dolgait,
és akkor még a sajátom. Úgyhogy azért ez nem egyszerű, nekem is középfokú nyelvtudás mellett körülbelül egy jó erős 2 hét kellett ahhoz, hogy a dialektre rájön az agyam, illetve azt is érdemes azért úgy kicsit eldönteni így fejbe, hogy körülbelül mennyi időt adsz magadnak az egész projektedre, tehát hogy mennyi idő alatt képzeled el azt, hogy ugyanazt megvalósíts, illetve ott legyél, ahonnan eljöttél Magyarországról. Tehát, mint egészségügyi szakember, gondolom azért akartok idejönni, mondjuk tegyük fel egy intenzív szakápoló, mert az a célja, hogy ő majd itt egy intenzív osztályon fog dolgozni. Akkor úgy próbáld elképzelni, hogy mennyi időt adsz magadnak erre. 1 év, 2 év, 3 év, egyébként állítólag pszichológiailag az 5 éven belül időszak az egy nagyon reális időszak, tehát hogy 5 éven belül ugyanoda kerülsz, akkor ez egy nagyon-nagyon optimális időszak. Meg lehet csinálni, csak kell hozzá ez a fanatizmus. Egyébként is azt látom, hogy nagyon sok itt az úgymond egyívású magyar, akik helyek közel ugyanúgy működnek. Tehát ugyanaz a mentalitás, kicsit ilyen konokok, makacsok, mennek előre, mint a messzes, tehát hogy ebből elég sok van ebből. Ezek azok a túlélő fajták, akik így eladják a pingvineknek a jeget adott esetben, tehát ebből a fajtából sok van. Szóval, ha ilyen vagy, akkor azért van helyed itt. És akkor gyorsan tisztázzunk pár szóban legendákat. Tehát ez az XY Jóska is kiment 0 nyelvvel, és most már egyébként rá 2 hétre ő a részlegvezető, meg az igazgató. Tehát ezt hagyjuk, jó? Tehát tudom, hogy vannak ilyen legendák, azért az egészségügyben ez elég ritka, hogy kijöttél 0 nyelvtudással, és 2 hét múlva te mondod meg a Gráci Egyetemi Klinikának a nem tudom melyik osztályán, hogy mit kell csinálni, jó? Tehát ezt felejtsétek el, ez nem így működik, már ahogy aztán ez a nem kell semmihez semmi, és akkor egyébként itt 3, 4, meg 5 ezer nettókat fogsz keresni euróba. Hát nem fogsz. Tehát itt az átlagkereset az 1500-tól 2500 euróig ebben a körben mozog. Ez az átlag. Természetesen van olyan, aki 3500-öt keres, majd azt is elmondom, hogy azt hogyan lehet elérni, de nem ez az átlag. Tehát az átlag, nyugodtan így számolhatsz 1005-től 2005. Plusz pár száz euró, inkább plusz pár száz euró, és annyi, hogy ez 14-szer jön. Tehát hogyha ezt így kiszámolod egy német bérrel kapcsolatosan, akkor kb. Ugyanaz fej mellett, csak a németek 12-szer kapják, itt pedig 14-szer kapsz egy picivel kevesebbet, de ha felszorzod meg kiszorzod, akkor kb. Ugyanannyi a 2, jó? Aztán az, hogy az angollal el lehet boldogulni. Nem tudsz. Nem tudsz az angollal elboldogulni, igen, el tudsz menni a fináncokhoz, meg 1-2 hivatalos helyre ügyet intézni. Természetesen, ha orvoshoz kell menned, akkor az orvossal tudsz angolul beszélni, el tudod mondani. Nyilván, hogyha akarsz egy Ferrarit venni, akkor tudsz angolul venni, mert akkor mindenki minden nyelven fog tudni, ha kell. Tehát van ilyen, de önmagában az egészségügyben, vagy abban a szektorban, amiben te dolgozni akarsz, illetve ahova te tartozni fogsz társadalmi pozícióba, ott nem beszélnek angolul, jó? Tehát egy nagyon ritka. Aztán ez a majd ráragad a nyelv. Nem fog rád ragadni a nyelv. Nem fog, tehát én itt vagyok most már 6 éve, nem. Értem a dialektet, nem tudok dialektbe beszélni. Tehát én ugyanúgy Hogdajsba tudok csak beszélni, 1-2 szót tudok dialektben, amit esetleg még használok is, és aztán megtanulod a munkahelyen a többiektől. Nem fogod megtanulni. Tehát, mint mondtam, lesznek olyan helyek, ahol akár horvát többség van, vagy román többség,
egymással pedig meg van tiltva, de egymással akkor is a saját nyelvükön beszélnek, és te egy senki leszel, nem fognak téged kioktatni, mert te fogod végezni a csicska munkát, hogyha nem beszélsz rendesen németül, és nem tudsz magadért kiállni. Döntsd el, légy szíves, hogy mi a célod, miért akarsz ide jönni. A 3 kategória van úgy általában, az egyik a pénzkereső, aki pénzt akar keresni, a másik aki nem tudta még eldönteni, egy kicsit kimozdulni, egy kicsit, talán kijövök tehát ez a fajta, ez a bizonytalan, és van az, aki határozottan el tudta dönteni, hogy új életet kezd. A 3 csoport teljesen más mentalitás, és teljesen más lesz a vége. Aki csak pénzt jött keresni, az általában nagyon szokták utálni egy idő után Ausztriát, mert 60 órákat dolgoznak, vagy bitag mennyiségű időt dolgoznak, nincs ideje semmire, azt se tudja, hogy néz ki mondjuk Grác, vagy ahol éppen lakik, mert ki se tud mozdulni, ő neki nyűg lesz ez az egész, ahogy leteszi pénteken a lantot, futás haza, hullafáradtan visszaesik vasárnap, megint a darálóba van, és utálja az egészet. Tehát általában ők azok, akik 5 év, 10 év múlva hazamennek, és elmondják, hogy az osztrákok bunkók. Nem akarok senkit megsérteni, de tényleg ezek a tapasztalatok, és biztos, hogy vannak kivételek, de ez a nagy többség. Aki pedig még nem tudom, hogy mit akarok csinálni, ő náluk is nagy százalékban az a vége, hogy hazamennek pár év múlva, nagyon kevesen maradnak véglegesen. Na, ez a rész ennyi volt, még szerettem volna valamit mondani, de azt majd a következő videóban, mert nem olyan egyszerű ez a videóvágás, és figyelnem kell az időre, úgyhogy így belőttem, hogy körülbelül mennyi az az időintervallum, amit enged a videó, hogy elkészüljön. Köszönöm, hogy meghallgattatok. A következő részben már elkezdünk konkrétumokat, iratokkal, dokumentumokkal kapcsolatosan tisztázni. Maradjatok velem, iratkozzatok fel, gyertek! Matyika nagyon türelmes, látjátok? Nagyon jó gyerek ma. Gyertek vissza! Sziasztok, Szilvi voltam!